Bosch művészete általában azok számára is ismerős, akik a képzőművészettel nem foglalkoznak hivatásszerűen. Azt lehetne mondani, hogy a régi mesterek közül talán Leonardo da Vinci mellett az egyik legnépszerűbb alkotó, az általa használt szimbólumokat, jelképeket, azokat illik felismerni, és hát ezek közül is kiemelkednek ugye a különböző szörnyeket, szörnyalakokat bemutató képek, triptihonok, táblaképek. Az 1550 és 1600 között készült antwerpeni kópia egy nagyon magas minőségű változata a lisszaboni Szent Antal szárnyas oltár középképének. A mellettem látható festmény közepén láthatjuk Szent Antalt, mellette térdepel egy nemes asszony, aki éppen ételt nyújt az előtte kuporgó koldusoknak vagy rászorulóknak. A remete és a nemes asszony mellett egy asztalt láthatunk, amelynél ördögi személyek, egy disznóorrú illető is hát tulajdonképpen az utolsó vacsorának egyfajta szentségtörő megjelenítését idézi föl. A felső régióban látható egy égő kolostornak a körvonalai, ugye egy ilyen nagyon lángoló, nagyon egyébként hitelesnek tűnő tűz ábrázolást látunk itt. Bosch életrajzának nagyon kevés, jól ismert motívumai között szerepel az is, hogy szülővárosa egy alkalommal szörnyű tűz pusztításának áldozatává vált. Aztán látunk a festményen egy Boschtól már nagyon megszokott motívumot, ez a felhasadó gyümölcs, amely sokkal nagyobb ugye, léptékét tekintve, mint az mellette álló emberi alakok, és ez a felhasadó érett vörös gyümölcs is a bűnre utal, amely ugye érzéki voltánál fogva csábítja a lelkeket. Ezen felül ugye nagyon fontos azt tudnunk, hogy Szent Antal mellett feltűnő vörösruhás patricius nő, vagy nemes asszony, az feltehetően egy ördögi királynő, az ördögkirálynő, tehát azt lehetne mondani, hogy mentális, lelki és testi síkon egyaránt kísértésbe igyekeznek vinni Szent Antalt, akinek egyetlen biztos fegyvere van, ha lehet ilyet mondani, az alázat és a hit, amelyet ugye Krisztus szenvedés történetéből merít. Nagyon érdekes a képen, és nagyon sok más Bosch festményen is szerepelnek a halak. A hal is egy gazdag motívum, vagy gazdag szimbólumértékkel bíró jelkép a festményeken. Egyrészt itt ebben az összefüggésben szűkebb értelemben Szent Antal legendájának arra a passzusára vonatkozik, amikor Szent Antal a példabeszédében megemlíti, hogy azok a remeték, akik elhagyják remetességük helyszínét és visszaérkeznek a világba, azok a remeték olyanok, mint a partra vetett hal, tehát igazából haldokolnak, vagy hát igazából képtelenek megállni a helyüket a világba, és szükségszerűen a kísértések áldozatai lesznek. Ezen kívül van még egy több nagyon érdekes motívum a festményen, de látunk 3 darab imádkozó ördögalakot, akik a Szentírás szövegét gyalázzák meg. Ez egy fekete könyv, amiben fehérrel szerepel az írás, és az ő hátuk mögött egy még furcsábbnak tűnő jelenetet láthatunk, ez pedig a boszorkánybába jelensége, amely a Malleus Maleficarum nevezetű, a korban megjelent boszorkányüldözésről, vagy boszorkányok üldözésének módszertanáról szóló kódexből meríti az ihletet, feltehetően. A boszorkánybába kezében egy kis babát látunk, maga a boszorkánybába pedig nem állati, hanem inkább növényi motívumokkal ékes, ha lehet ilyet mondani, és az egész jelenet, tehát a hátas állatokon vonuló szörny alakoknak a jelenete pedig utalás Jézusnak, illetve a Szent Családnak Jeruzsálemből Egyiptomba való menekülésének ikonográfiai előképére.